sajnos nem beszélek magyarul. Okay, beszélek magyarul kicsi. So from now on, I will speak English, but there is a good thing. I have the best translator here, legjobb tolmács. Adrian. So in the beginning, I really wish to express my sincerest gratitude to Andras Bira and the whole team of Kurultaj. This is a magnificent event, magnificent festival. We are here for the first time, but I hope we will continue with our collaboration. And in particular, special thanks to Link Lajos and Delvideki Turan. It's thanks to Lajos that we are here, so you're the best audience ever. So, my topic is, as you have heard, Cumans in Central and Southeastern Europe, are nomadic people that had a huge impact on medieval Hungary, but also on medieval Balkans and neighboring lands. And I will try, with the help of our Tolmach, in the next 30 minutes to summarize the key points and to present some new findings on the topic. So, let's start. So, Cumans are wild people. Oh, yeah, sure. Szóval köszönetét szeretnék kifejezni Biro András Zsoltnak és Link Lajosnak azért, hogy részt vettek. Most vannak itt az első alkalommal, és nagyon, nagyon tetszik nekik a rendezvény. Ugye Belgrádból jött a Történeti Intézetből Szerbiából, és alapvetően türk népekkel foglalkozik, és most az előadását ugye a kunokról fogja tartani. So, Cumans are wild people. They do not sow, they do not plow. They do not have houses, they have only felt tents. They live from milk, cheese and meat. Every Cuman has like 10 or 12 horses, and they ride so fast that while a Westerner can travel 7 or 8 days for a particular distance, Cumans can do it in 1 day. They do not have armor, they just wear the sheepskin, and their only weapons are bows and arrows. Szóval a kunok az egy vad nép, akik se nem szántanak, se nem aratnak. Nincsenek újbóik vagy házaik, hanem filcből készült sátoraik vannak, tejet esznek, nem a forrás szerint, hogy ez egy forrásból, tejet esznek, sajtot és húst, és minden kunnak van 10 vagy 12 lova, amelyek jól fel vannak szerelve, és bárhová tudják követni őket, amerre mennek. Sokat lovagolnak és erőteljesen, és egy nap alatt meg tudnak tenni akkora utat, amit más 6-7 vagy 8 nap alatt tesz meg. Nincsenek nekik páncéljaik, illetve kivéve birkabőrből készült ruháikat, és íjat és nyilakat hordanak magukkal. But these are not my words. This is what Robert de Clary said about Cumans. One of the participants of the Fourth Crusade, when Constantinople fell under the Crusade storm, when the Crusaders destroyed Byzantium and formed Latin Empire of Constantinople. Only a year later, in 1204, was the Fourth Crusade. In 1205, in the Battle of Adrianople, the joint forces of Bulgarians and Cumans utterly crashed the Crusaders. They were led by Bulgarian Emperor Kaloyan. Robert de Clary also says that Crusaders greatly underestimated Cumans because when they saw them without armor, they thought that they're like kids and not valiant warriors. Of course, their mistake was very costly. Szóval ezek az előbb elmúlt nézet, az nem az ő szavai voltak, hanem ezek Robert de Clary-tól származnak, aki részese volt, vagy résztvevője volt a 4. keresztes hadjáratnak, illetve részese volt az Adrianopoli csatának is, ami ugye a mai Edirne, Törökország Edirne mellett zajlott le 1205-ben, ahol a bolgároknak és a hunoknak az egyesített seregei, amelyet ugye Kaloyan bolgár cár vezetett,
szörnyű vereséget mért a frank harcosokra és keresztesekre. Ugyanazokra a keresztes lovagokra, akik néhány nappal korábban ugye meghódították Konstantinápolyt, és ki is fosztották, és a Bizáncnak a romjain pedig ugye megalapították a latin császárságot. És ugye ez a Robert Kály, aki szemtanúja volt ennek az eseménynek, tőle származik ez a leírás. So, the successes that Bulgarian emperors, Kaloyan in particular, they had in their military campaigns depended on their alliance with Cumans. And Kaloyan was the most successful of all Bulgarian medieval rulers. Why? He was married to a Cuman princess, whose name was Anna, but she was baptized. We don't know her name before baptism, but his marital alliance was the greatest asset that secured him Cuman auxiliaries in his campaigns. Szóval, hogy az egyik legsikeresebb bolgár hadvezér, cár és hadvezér az ugye Kaloyan volt, és ennek ugye egyik ok az, hogy egy kun nőt vett feleségül, akinek ugye a keresztség utáni nevét tudjuk Anna, hogy hívták a keresztség előtt, arra nincs adatunk. Well, after the Battle of Adrianople in 1205, when Crusaders were utterly defeated by Bulgarians and Cumans, well, there was another event. It was a marital crisis between Kaloyan and his wife. Well, what happened? According to a French chronicler, sister city chronicler, Aubry de Trois-Fontaines, or Alberic de Trois-Fontaines, Bulgarian princess of Cuman origin, Anna, well, she fell in love. To whom? To the Latin emperor Baldwin I, who was captured by her husband, Kaloyan. When Kaloyan found out about that, he ordered Baldwin to be executed at this place, Baldwin's Tower in the Bulgarian capital of Veliko Tarnovo. Well, what happened to Anne? Nothing, because Kaloyan knew if he does any harm to his wife, he would lose the support of the prince. Az adrianopoli csata után egy házassági krízis történt, mégpedig a Kaloyan fogul ejtette ugye első Balduin császárt, ugye a latin császárnak az uralkodóját, és a foglyulejtés után a Kaloyannak a felesége Anna beleszeretett a foglyulejtett uralkodóba, aminek az lett a következménye, hogy Kaloyan császár kivégeztette Balduint, és azon a helyen, itt Veliko Tarnovo várában, ugye Balduin tornyában történt meg ez a kivégzés. Ugyanis a feleségét viszont nem bántatta, mert hogyha ugye a feleségét bántja, aki ugye a kun uralkodónak a lánya volt, akkor ugye elveszíti a kunokkal való szövetséget, és ugye ezt nem kockáztatta. So, we know that Kaloyan had at his disposal 14,000 Cumans at the Battle of Adrianople. We have another source attesting the number of Cumans in Bulgarian service. This is an inscription from Preslav, another Bulgarian town in northeastern Bulgaria, late 12th century, attesting the presence of the Cuman corps of 10,300 Cuman warriors in this fortress. Recently found, a couple of decades ago, this stone and this inscription. And just one point, so we know that Bulgarian rulers in the beginning of the 13th century had at their disposal approximately between 10 and 14,000 Cumans. Szóval ez a bulgári Preszlávban talált 12. századi felirat tanúskodik arról, hogy ebben az erődben több mint 10 000 hun harcos volt, illetve a 12. század végén és a 13. század elején azt tudjuk, hogy a bolgár cárok még rendelkeztek, hogy ez az időszak a századforduló környékén 10-től 14 000 hun harcosuk is volt a cároknak, hogy ezt ennyi fölött rendelkeztek más forrásokból.
So, returning to Kaloyan's campaigns, a year after the Battle of Adrianople in 1205, another great battle took place in 1206 in Russion, which is modern Ruskay in Turkey, in Thrace, where Bulgarian forces and Cuman forces joined together, again utterly defeated the Crusaders. And after that, Andrei of Flanders, Balduin's brother and successor on the throne of Constantinople, complained in one letter, "We now have even worse enemy than Saracens. They are Cumans." Az adrianopoli csata után nagyjából egy évvel Kaloyan a kunoknak a segítségével még egyszer egy szörnyű vereséget mért a keresztesekre. Rusionnál, ami a mai Ruskay, törökországi Ruskay városában. És ekkor a kunok ugye legyőzték Andriai Henriket, aki Balduinnak a testvére volt, illetve az örököse a latin császári trónon. És akkor ő erről írt egy levelet, amiben azt írja, hogy a kunok azok szörnyűbbek, szörnyűbbek és veszélyesebbek, mint a szaracénok. Igen. And at that time, Kaloyan was the hegemon of the Balkans. Unfortunately, or fortunately, depending on the perspective, his successful campaign, where he led Bulgarians and Cumans, tragically ended after he besieged the city of Thessaloniki. He was treacherously murdered by a certain man in his service called Monastros. Some sources say that this man was Cuman, some sources say that he was not. But still, Kaloyan's death basically was the end of the hiatus of the collaboration between Bulgarians and Cumans. Attól függetlenül, hogy ugye Kaloyan volt az egyik legsikeresebb hadvezér, pont az egyik siker után, ugye Tesszaloniknak az elfoglalás után 1207-ben véget is ért ugye ez a karrierje, ugyanis az egyik saját ember, akit Monastrasnak neveznek a források, ő ölte meg, viszont nem tudjuk, hogy lehetséges, hogy ő kun volt, erre nincs pontos adatunk, viszont az biztos, hogy ez az eset után a bolgároknak és a kunoknak az együttműködése az megszűnt. This is the only visual representation of the Cumans we have in the Balkans. It comes from Serbian medieval painting from 1330s monastery of Dečani, now in Kosovo, which describes how Saint Demetrius, the patron saint of Thessaloniki, defended the city against the attack of Cumans and the Bulgarian emperor Kaloyan. And these people on the left, these are the godless Cumans, as seen by a Serbian medieval painter. Ez egy a Dečani kolostornak, ami ugye a Koszovó területén található szerb kolostornak az egyik freskója, falfestménye, amely azt ábrázolja, hogy a Tesszaloninak a védőszentje, Szent Demeter megvédi a várost a kunok és a bolgár szárnak, Kaloyan bolgár szárnak a támadásától. Again, well, due to the limited time, as you have seen, I didn't tell about the general remarks about Cumans. Well, we don't have time for that. So I guess many of you know that these Turkic-speaking peoples, Cumans that is, were the leaders and masters of the Eurasian steppe between Lower Danube to the west and Lower Volga to the east, even further east. So this region in medieval sources was called, in Arabic sources it was Dashti Kipchak steppe. In Russian sources it was Polje Palavetskoye. Polovtsi and Kipchak are just different names for the Cumans. Kipchak in Arabic sources and Polovtsi in medieval Russian sources, so this is where from Hungarian word Polovtsi comes from. And also in the Western sources, all this region was called Cumania, so Cuman land. And all these names, Dashti, Kipchak, Polje Palavetskoye, Cumania, continued to be used
many decades and even centuries after Cumans were defeated and subdued by the Mongols in the mid-13th century. Az időnek a rövidsége miatt a kunokról. Ugye ez egy török nyelvű nép volt, aki a Fekete-tenger melléki steppéknek, illetve az Al-Duna és a Volga közötti területeknek volt az ura a 11. század végétől egész a mongol invázióig. A Nyugat-Európában ezt a területet Kumánia néven ismerték és emlegették. Az arab források, a korabeli arab írók Desti Kipcsáknak nevezték, ugye, ami Kipcsak pusztát vagy Kipcsak steppét jelent. A középkori rusz pedig ez a Polje Poloveckoje, szóval Polovec mező, Polovec földnek nevezték. Ugye a Kipcsak és a Polovec kifejezés, ugye, ami az araboknál és a ruszoknál is előfordul, ez mind a kettő a kunokra vonatkozik, és a kunokra használták ezeket a kifejezéseket. És az érdekes, hogy a Dasti Kipcsak név, illetve a Polje Poloveckoje is, illetve a Kumánia is még hosszú időn keresztül nevezték ezen a néven ezt a területet a Fekete-tenger környékén, amikor ez már nem éltek kunok, már nem tartozottak kunok alá, mongol hódítás után is még sokáig ezen a néven nevezték ezeket a részeket. So, let's return to the main topic. The reasons of the influence of Cumans was greatly reduced, not only because the death of Kaloy and the Bulgarian emperor in the region, I mean. There was another reason. The terrible defeat that Cumans suffered in the Battle of Kalka in 1223. This was the joint attempt of Rus, medieval Russians, and Cumans to check the Mongol invaders led by Jebbe and Subedei, their first intrusion into the Kipchak steppe in 1223. Unfortunately, they were defeated at the banks of the river Kalka in eastern Ukraine. After that, another event important for Hungarian history took place. A Cuman leader named Borz asked from Hungarian King Andras II the land to settle. It was granted to him. And this is when, in 1226, 27, 28, first the Cuman bishopric was formed, approximately the territory of southern Moldavia. And also, this is the moment when Andras II called himself Rex Cumaniae, a part of his title which will be used by all Hungarian kings further on until 1918. A kunoknak a bolgár kapcsolatban ugye nem csak Kaloyan halála volt az oka, hogy ez az együttműködésnek kapcsolat megszűnt, hanem a legfőbb ok az volt, hogy a kunok és a ruszok azok 1222-ben egy vereséget szenvedtek az úgynevezett Balkamen csatában a mongoloktól, és így ugye attól a mongolságtól, amit Szubedei és Csebe vezettek, és innen ezt követően pedig a kunoknak a vezetője Borz és az ő emberei nyugat felé fordultak, és a magyar királyhoz, a magyarokhoz és második András magyar királyhoz fordultak segítségért, és beleegyeztek abba, hogy akkor megkeresztelkednek. És akkor ez az időszak, amikor az úgynevezett Kun püspökséget megalakítják, ami mai Moldáviának a déli területén. És ez az időszak, amikor a magyar király elkezdi használni a Rex Cumaniae címet is a címei között, és valójában innentől kezdve beszélhetünk, vagy innentől kezdve számítjuk a kunoknak és a magyaroknak az együttműködését. But the main wave of Cuman fugitives in Hungary took place approximately a decade later. In 1237, when the Mongol storm came,
Well, the Kuman leader Borz was already dead. He was baptized, he died. I think even in Buda, in a chapel in Buda, he was buried. So the Kuman world, they had two leaders at that time. One was Bachman on the Volga River. He attempted to resist the Mongol invasion. He bravely fought, he was captured, he was executed. The other leader was Kuten, or Kotan, I think, as he's called in Hungarian literature. With his men, he decided to flee to Hungary. We know approximate time when Kuten and his men came to Hungary. It was the early 1238, and this is attested by a letter from Dominican missionary Julian, a Hungarian Dominican missionary who went to the east to search for Magna Hungaria. I suppose you already had the opportunity to hear about this today. So we can exactly date the time of the arrival of Kotten and his men. It is, as I said, early 1238. Szóval Kalkament csat után több mint 10 évvel érkezett csak meg a kunoknak az első nagyobb hulláma nyugatra, 1237-ben, ugye a mongol invázió, keleten mongol invázió időszakában, és név szerint ugye Borz vezette a kunokat, és ő is akkor meghalt, illetve őt követték ugye Bachman és Kötöny, vagy Kután, ahogy a folyásokban szerepel, hogy magyar irodalomban Kötönyként. Bachman harcolt a mongolok ellen 1237-ben, még Kötöny volt az, aki Magyarországra menekült az embereivel. Egy évvel később, 1238-ban, és erről van egy írott adatunk, mégpedig Julianus barátnak, a domonkos szerzetesnek a levele, aki erről beszámol, és ugye akit a Magna Hungariába vezetett expedíciójáról ismerünk. This is an interesting miniature from Kepes Chronicon Pictum, mid-14th century, depicting the entry or arrival of various nations in Hungary. It is a recapitulation of all the peoples who settled in Hungary in the Middle Ages, so Cumans were one among them mentioned in the text of the Chronicle. Szóval ez a kép a Képes Krónikából származik, és azokat, szóval azt ábrázoljuk, melyek azok a népek, amelyek ugye a Kárpát-medencébe jöttek, és köztük a kunokat is említik. Yeah, you said yes. Yes. So, I guess many of you know the tragic story about Kuten and his men. The Cumans were newcomers. Hungary, medieval Hungary, was already sedentary land. The newcomers were nomads. The population of Hungary was Christian. Cumans were officially baptized, but they still cling to their old pagan customs. So despite the fact that Kuten was baptized, that King Bela IV was his godfather, Cumans were perceived by the foreigners. And at one point, in the beginning of 1241, Kuten was treacherously killed by a mob in the city of Pest that was probably instigated by some Hungarian magnates that were the enemies of Bela IV, and that they were afraid that Bela intends to use the Cumans to subdue the nobility. So that was the reason why Kuten was killed. What happened then, I will say later. Please. Okay. Szóval, hogy Kötönynek és a Kunyének a tragikus sorsa az valószínűleg, hogy mindenki számára ismert. Negyedik Béla úgy gondolta, hogy a kunoknak a segítségét, vagy a kunokat felhasználja részben a saját fúraival szembeni harcban is, ugye akikkel nem volt újabb viszony. Viszont ugye ez az elképzelés ez sikertelenségre volt ítélve. És habár ugye Kötöny az megkeresztelkedett, és maga ugye a király 4. Béla volt a keresztapja, azonban nomád és pogány életmódot folytattak a kunok ettől függetlenül, akkor már letelepedett és keresztény Magyarországon, úgyhogy és igazából gyűlölet alakult ki a
irántuk az országban, úgyhogy kötőnyt azt Pesten a tömeg meglincselte, és így ez tragikus véget ért, és ugye ennek az oka az volt, hogy azok a főurak, akik negyedik Béla ellen voltak, ők voltak azok, akik a tömeget felhergelték ellenük feltétlenül. So what happened then? Cumans, hearing about the death of their leader, rose up to arms. And it took place exactly at the times when Mongols swept over the eastern Carpathians through Veretsky, Agua and other Carpathian passes. So Cumans wrought havoc. They even defeated the army of the Bishop of Chanad, who went to help Bela the Fourth against the Tatars. And after that they crossed Sava River to the south. According to one source, they were scattered in Serbian lands, Bulgarian lands and Greek lands. But 6 years later, they returned to Hungary. Ez az eset kötőnnyel, ezt követően egy erős akciót váltott ki a kunokról, akik 1241-ben elpusztították Magyarországnak a középső részét, illetve legyőzték a csanád püspöknek a seregét, aki ugye negyedik Bélának akart segítséget nyújtani a tatárok ellen, és akik pont ugye akkor törtek át a Kárpátokon, a kunok pedig, és akkor a Duna mentén haladva ugye lejutottak és elpusztították egész szerémséget, és a Számán keresztül hagyták el a területet. Utána egyes források szerint ugye végigpusztították még Bulgáriát, Szerbiát és Görögországot is. És később, 6 évvel később, 4. Béla hívására viszont újból visszatértek Magyarországra. And this is where we are approaching to the end of this presentation. So what happened 6 years later in 1247? There is an intriguing source, so-called Luxembourg manuscript of the itinerary of John of Plano Carpini. There is an entry in this manuscript describing a particular event. It was not written by Plano Carpini, but by some Hungarian eyewitness. And this is where it was recorded that 6 years later, after they escaped from Hungary, the Cumans returned. It was at the time when there were rumors that Mongols intend again to attack Hungary. So it was in 1247. These were just rumors, but contemporaries believed they were true. Ugye 6 évvel 1247-ben tértek vissza a kunok ugye 4. Béla hívására, és erről van egy forrásunk is, ez az úgynevezett luxemburgi kézirat, amelyben ugye le van írva ennek a Plano Carpini Johannesnek a leírása, ami mellé ebben a kéziratban egy feltétlenül magyar származású olvasó saját bejegyzéseket tett, és ebben arról van szó, hogy azért hívják vissza a kunokat, mert attól tartanak, hogy egy újabb mongol támadás várható. So Bela invited Cumans to come back, fearing the new Tatar attack. In order to win the support of the Cumans, he decided to betroth his son and successor, István V, to a Cuman princess, who was the daughter of certain Zeihan, and who was baptized and took the name Erzsébet or Elizabeth. So, at that occasion of the betrothal of, let's say, introduction to the wedding ceremony, 10 Cuman chiefs took an oath in a particular nomadic way. They killed a dog, sliced him to pieces, and saying that they pledge their allegiance to Bela the Fourth, and they say, we will defend the Hungary, the king and its people, and whoever attacks the Hungary, the king and its people will end in this way as this dog ended, sliced to pieces. Szóval miután Béla visszahívta a kunokat, újból szövetséget kötött velük, és úgy elhatározta, hogy a fiát és majd a leendő örökösét, ugye Istvánt, később 5. Istvánt hozzáadja az egyik kun előkelőnek a lányához, kun hercegnőhöz, aki a
Szajhánnak volt a lánya, és ugye meg is keresztelkedett, és a kerességben az Erzsébet nevet kapta. És azért érdekes, mert van adatunk arra vonatkozóan, hogy amikor az esküvő megtörtént, akkor a kun előkelő, 10 kun előkelő ősi kun szokás szerint feldarabolt, apróra darabolt egy kutyát, feldaraboltak egy kutyát, és az volt az eskünek a lényege, amit a keresztényekkel és a magyarokkal is megtettek, hogy aki nem tartja be ennek a szerződésnek, a szövetségnek, aki megszegi ezt a szövetséget, az ugyanolyan sorsra jusson, mint ez a kutya, akit feldaraboltak. Of course, I will not discuss in detail the destiny of the Cumans in Hungary, but this is an intriguing piece of evidence. It is the seal of Elizabeth the Cuman, the only of its kind that was preserved, with the title, it's barely visible, but it says, Elizabeth Dei Gratia Regina Hungariae et Filia Imperatoris Cumanorum. Elizabeth, by the God's grace, the Queen of Hungary and daughter of the Emperor of the Cumans. Ez az érdekes, lehet, hogy Erzsébetnek a pesétje, már magyar királynőként, és azért érdekes, mert az a titulus itt jelenik meg először, ugye, hogy Erzsébet Isten kegyelméből Magyarország királynője, és a kunok uralkodójának a lánya. So, in the end, to shorten up, I have many more things to say too, but you're probably tired, so I will end here. Just a final note. From the marriage between Erzsébet and István V, 6 children were born. 2 male, 4 female. Let's stick it to the females only. 2 younger daughters were married to the princes of Angevin dynasty in Naples, to Palaiologos dynasty in Constantinople, and to Nemanjić dynasty in Serbia. So in this way, through the marriage between István and Erzsébet, the Cuman royal blood, or imperial blood, eventually extended to the dynasties of Anjou, which through their marriage, by the way, claimed the throne of Hungary in the 14th century, also to the Byzantine dynasty of Palaiologos and to the Serbian medieval dynasty of Nemanjić. And through them to practically all European royal houses in the end. Szóval Istvánnak és Erzsébetnek a házasságában ugye 6 gyerek született, ebből 2 fiú volt és 4 lány, és hát végül is a lányokkal az Anjouk, a bizánci